Baszta TV. Harmadik adás kajálással. Most már számoljuk, kész. Kamion Sanyi. Lopott valahonnan zserbot. Szeszes italt nem fogyaszthatunk, mert vezetünk. Itt van velünk Lázár Robi. Őt egy páran ismerettek a Mr. Basta körfórumozat közül. Robi, mi az a fórumozom? Kezdett a fórumon. Hány éve is már? 2 van már. Még a Terinék ettik. Hát igen. Jézus, ki lettél tiltva. Összefújt a szemetet a szél hozzá. Én mindenkivel megértő vagyok. Már a pszichopaták is szóba jöhetnek, tehát ezt kiadtak. Nincs ezzel baj, nem? Mi baj az a Funkadeli? Nem lesz közös számotok? Funkával? De ugyan már Zsolti 3. Featuring Funkadeli 2011. Te figyelj, karszallak kell rád? Aha. Igen? Az a baj a legéppen. Akkor nem tudsz bemenni, mi? Hát húzd rá a karkötőt. Nem szednek jegyet, bazd. Na. Szemetel, ezt figyeled? Nem szemetelünk, mert felszedjük, ellátunk. Persze, ja, olyanok vagyunk. Egész jól néz ki. Mutassuk milyen nagyjából a film. Iszonyatos dobos oldal, ilyen... Fogárcsa. Második felvonás. 100 láb 100 kg. Szintvalám. Mi ez? Már nem tudom. Ez víztörés. Hetszi, már nem tudom mi. De erre már van Basta TV-ség, erre a számra. Marad. Fuck you, school! Figyelj, az vagy, hogy addig hiába mondod, amíg nem villan a lámpa. De közben vesznek, bassza tényleg. Nem baj. Hallod, szerinted a fényképezőgépnek beszélek ennyire ügyének, nem készülök, bazd. Na most jó. Ne regessem ebbe a kendőtbe bele, Sanyi, bazd meg. Esküszöm, hazaviszem, televerem neked visszatérek, bocsánat. Csíkod ez. Basszik. A füleidet berakhatnád mögé. Ide tolom ki, nem érted? Ó, dupla. Ó, mekkorát lesztek. Aha, követ a villannak. Nagyon nagy fotóarc vagyok, rájöttem megint. Most figyeld, mit találtunk ki a Sanyival, bazd. Biztos van valami gáztűzszerű valami. Mondanám, hogy papír sárkány nem kell? Na így, bazd meg. De belém férni. Ja, ha így jó lenne. Ja. Na, mi van? Ciklizálj meg ott figyelsz. Ne nézzél, fizessél érte pénzt. Na. Nézzek a házba, ott ez a lakás, geci. Lakás, az túlzás. Ott laknak, bazd. Egyszer még mi is ilyenbe fogunk lehet csövelni, nem Robi? Sose lehet tudni, soha nem mondtuk soha, mert ez a Mr. Basta TV, ahol minden megtörténhet. Viszont most, ha valaki megteszi, találjunk is szlogeneket. Olyan jó háttér az neki. Basta TV szlogenekhez várunk megfejtéseket e-mailbe. Basta TV, a TV, ami felizgat. A TV, ami elásat. Nem érem előbb a gázt. Nem kell. Ne nyomkod már, hagyd már ezt a gázt. De várjál, most pózoljak már? Vagy hát várjál, fényt állítok csendben. Majd a pitbullt ezt úgy csináld, majd látsz, hogy jön a mellemen, geci, a mellemen. A mellemre, baby. Mi azért van mellizmom, geci. Jó, Fedzsó. Húzd ki magad, geci. Azt kéne, hogy ledobtam valami azért, hallod itt, ezt lehet, hogy már nem nyúlod visszatetőt. Szexi visszanéz.
Nagyon nagy modell vagyok, halljak meg, Gecu. De akkor már legyünk stílusosak Suzuki előtt. Már beszólogatnak érte. A csávó, valószínűleg kirakom az autót, érted? Életem autóját megcsinálják, hogy csinálják, és kiírja a csávó, hogy Figyelj, csináljuk meg fordítva. Geci cink ez a szutyka, mert miért nem A6-os? Miért nem hiszed, mert ezt tudják? A kurva anyádért nem A6-os. Hát a faszomnak kell A6-os, érted? Fogjuk a lámpát? Nem? Minek vegyek A6-os, hogy Egy milláért ott vannak az A6-osok. hogy arra, hogy beírt egy okosat a fecsisz, esküszöm, hogy vegyél egy A6-os, azt hordjad havonta 300 000 a szervizbe, te verém. Én meg el vagyok a szutykámmal, bazd meg. És hozzá se kell nyúlni. Na figyelj,